Sziasztok! Az utolsó frissítés és a legutóbbi DLC megjelenése után úgy döntöttem, hogy miután befejezem a már felvett videókat, új állatkerttel folytatom, kezdvén a frissen megjelent állatokkal. Az előző állatkertben 44 videó készült, bemutatva 50 állatot. Időszerű volt a váltás. Az összefoglalókat megtekinthetitek a megjelenő linkeken. Ez az új állatkert sandbox módban épül, aminek előnyei, hogy nem kell figyelembe venni sem a pénzügyeket, sem a krediteket. Szabadon lehet építeni. Ez az állatkert az észak-amerikai kontinens pusztáin épült. Kezdjük az új DLC első állatával, ami sokaknak ismerős már. Sok gyerekfilm főhőse, Szorgos kis bandita. Ez az állat gyűrűs farkú és jellegzetes bandita maszkot viselő mindenevő, amely remekül alkalmazkodott az emberek közelségéhez. A mosómedve az emlősök osztályának ragadozók rendjébe, ezen belül a mosómedve félék családjába tartozó névadó típusfaja. Eredetileg Amerika lakója, Kanada, az Egyesült Államok és Mexikó vízközeli vidékein fordul elő, illetve Észak- és Közép-Amerikában bárhol, ahol emberek élnek. Amerika egyes részein veszélyeztetett, mert gyakran ütik el az autósok. Ami a nevét illeti, táplálékát valóban szokta tisztogatni. Szereti vízbe mártani a kezébe kerülő élelmet, ami nem azért van, hogy megtisztítsa az ételt, hanem inkább csak megszokásból vagy kényszercselekvésből. Régebben ugyanis a faj rendszerint a vízből szerezte a betevő falatot. A medvékhez semmi köze nincs, téves neve egy német fordításból ered. A németeknél ugyanis szokás volt olyan állatcsoportokról elnevezni az újabbakat, amelyekkel valamilyen hasonlóságot véltek felfedezni. Invazív faj, így házi állatként való tartása, szaporítása és forgalomba hozatala tilos. A tilalom megszegésével tartott állatot az állatvédelmi hatóság elkobozza, és amilyen esetben nem lehetséges egy vadrezervátumba való elhelyezése, az állatot vadhúsként feldolgozza. Prémje miatt Európában és Ázsiában is nyíltak mosómedve farmok, és az elszökött példányok a helyi körülményekhez alkalmazkodva elszaporodtak. Európában a terjeszkedés központja Nyugat-Németország, a Mosel völgye és az Eifel-hegység. Benelux államok és Franciaország keleti vidéke, de a hajdani Szovjetunióban is megtelepedett. 1934-ben Hermann Göring, aki akkor a Német Birodalmi Erdészeti Hivatal feje volt, engedélyt adott arra, hogy néhány mosómedvepárt szabadon engedjenek a német erdőkben, a birodalom faunáját gazdagítandó. Természetes ellenségek hiány azóta jelentősen elterjedt. Ahol megjelenik, nagy pusztítást képes okozni a madarak között, melyeknek tojásait ellopja. A mosómedve többnyire 60-95 cm hosszú, a farka 20-40 cm, testtömege átlagosan 6-7 kg, de 2 és 10 kg között változhat. A tömeg nagy része az elraktározott zsír, főleg a hidegebb éghajlaton élő állatoknál. A nemek egyformák, bár a hímek kissé nagyobbak. Bundája szürkésbarna, a hasi oldalon fehéres. Jellegzetes a farok fekete-fehér gyűrűs csíkozása, illetve a szemek feletti fekete állarc, ami aféle miniatűr gonosztevő külsejével ruházza fel a gyakran valóban szemtelenül lopkodó állatot. A fejalakja egyébként rókaszerű, orra és fülei hegyesek, ötujjú mancsai rendkívül ügyesek. Erős karmaival ügyesen tud fára mászni, veszély esetén legszívesebben a magasba menekül. A mosómedvének 40 darab foga van, alapvetően éjszaka aktív, hallása kiváló és éjszaka is jól lát. A nappalt általában összegömbölyödve tölti a fák biztonságos lombkoronájában, vagy egy sziklahasadékban. Emellett nagy eséseket is képes elviselni. Remekúszó és bár a talajon rendszerint lassan döcög, meglepően gyors, akár 25 km/h sebességű futásra is képes. Alapvetően magányos faj. Egy példány rendszerint 1 és 3 km-es átmérőjű területen mozog, amely átfedésben lehet más egyedek zónáival is. A saját területigénye csak táplálékban szegény vidékeken jellemző.
Fogazata alapján ragadozó, de nem válogatós. Bármit megeszik, ami elé kerül. Legyen szó gyümölcsről, zöldségről, rovarról, hüllőkről, kisemlősökről, madártojásokról, dögökről, vagy a szemetes incsiklandó tartalmáról. Nem alszik téli álmot, de hidegebb vidékeken hosszabb inaktív periódus figyelhető meg. Mivel az életfunkciók nem lassulnak le, az állat a zsírtartalékait emészti fel, így egy tél alatt a súlya a felére is csökkenhet. Számos ragadozó vadászik rá, sasok, préri farkasok, bagyok, kígyók. De még ezzel együtt is a példányszámuk rohamosan növekszik, köszönhetően a faj rendkívüli alkalmazkodó képességének. Ezen a tendencián az sem változtatott, hogy az európai telepesek kezdettől fogva vadászták prémje miatt, az 1920-as években pedig egyenesen divatba jött a mosómedve bunda. A mai napig tenyésztik szőrmélyéért. Több kísérlet történt a faj háziasítására, ám kiskedvencnek nem igazán alkalmas, mivel hajlamos kárt okozni a környezetében. Az európai állomány kb. Második világháború óta tartó terjeszkedése különösen veszélyes a helyi társulásokra nézve, ezért több országban, köztünk Magyarországon is egész évben vadászható. A mosómedvék még ott is jelentős károkat okoznak, ahol őshonosak. A földművesek számára komoly kárt tudnak okozni, amikor földjeiket és gyümölcseiket dézsmálják. Előszeretettel lopkodnak, és rendszeresen megtámadják a házi állatokat, a haszonállatokat is. A gazdag tápláléklelőhelyeken több példány is összegyűlhet. Az ennivalót ügyes melső mancsaikkal fogják meg és veszik a szájukba. Számos olyan betegség, például a veszettség, férgesség és a pest is hordozói lehetnek, amelyek emberre és állatra egyaránt veszélyesek. Az Egyesült Államokban és Kanadában akad természetes ellenségük, ezzel szemben Magyarországon nem igazán. Az északi középhegységben jelenleg élő két farkasfalka kevés lenne ahhoz, hogy kordában tartsa a populációt. A róka nem tudja levadászni, az aranysakálnak lenne némi esélye rá. Magyarországon a vadászok minden évben kilőnek egy-két példányt. Először 1998-ban Szombathelyen lőtték ki az első példányt. Márpedig a túlszaporodás nagy károkat okozhat, akár fajok is kipusztulhatnak a mosómedvék miatt, ahogy Németországban történt egyes területeken az énekesmadarakkal. A kaliforniai piactereken régen szinte minden nap lehetett kapni mosómedvehúst. Az Amerikába behurcolt rabszolgák között szokás volt karácsonyra mosómedvét enni. Sőt, Calvin Coolidge amerikai elnökről is ismert volt, hogy hálaadáskor mosómedvét fogyasztott. Az 1930-as évektől egyre több amerikai szakácskönyvben jelentek meg a mosómedvehús felhasználására receptek. Általában csak a fiatal mosómedvék húsát eszik. Az idősebb állatok húsa rendkívül rágos és szinte ehetetlen. A februártól júniusig tartó párzási időszakban a hímek gyakran kiterjesztik területüket, hogy több nősténnyel találkozhassanak. Ilyenkor egy darabig akár együtt is maradhat a pár, de a párzást követően útjaik elválnak. A vemhesség 63-65 napig tart, ezt követően jön a világra egy védett fauduban 3-7, de legtöbbször 4 vakkölyök. Az utódok szeme csak kb. 3 hetes korukban nyílik ki. Elválasztásra kb. 10 hét után kerül sor. Ezt követően a fiatal állatok már anyjukkal tartanak táplálékszerző útjain. A kis mosómedvék az első telet anyjukkal töltik, és a következő tavaszon hagyják el a szülői fészket, de sokszor meglehetősen közel telepszenek le. A faj átlag életkora a vadonban kb. 5 év. Nagyon sok kölyök nem éri meg a második életévét, elsősorban az emberi tevékenység, a vadászat és a közlekedés miatt. Ugyanakkor a táplálék hiány miatt is. Jó körülmények között akár 21 évig is élnek.
Ez a kis huncut Cuki bandita számos közismert alkotásban kapott jelentős szerepet. Ilyen például a Mosolmasa mosodája című gyerekkönyv címszereplője, vagy a Túl a sövényen című képregény sorozat és animációs film egyik főkarakteres Tikli. Bohumil Hrabar sörgyári kapricció című művében Pepin bácsi egyik történetének főszereplője egy mosómedve. Unatkozik? Vásároljon mosómedvét! A Galaxis őrzői című képregény adaptációban szereplő mosómedve Mordály egy autótolvaj és szökevény szerepében tűnik fel, aki társaival a galaxis megmentésén ügyködik. Emellett a faj szerepel a Parkműsor című rajzfilm sorozatban, mint Rigby, az Ace Ventura című filmben és az indián lány Pocahontas kis barátja is. Szinte minden állatkertben élnek mosómedvék. Magyarországon a budapesti állatkertben, a Nyíregyházi állatparkban, a veszprémi és debreceni állatkertekben, a kecskeméti vadaskertben, a budakeszi vadasparkban, a miskolci, pécsi, jászberényi és a gyöngyösi állatkertben tartanak mosómedvéket. Köszönöm, hogy megnézted! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted. Megoszthatod másokkal is. Legyen szép napod!